A nagy sikerre való tekintettel újra láthatják a Jégvarázs legjobb pillanatait. Szerepben volt a jégen? Én Pocahontast játszottam, és az Egyiptom hercegéből egy szereplő voltam még. És te? Én Ariel voltam, ugye Sebastiannal, egy szambásabb kürt mutattunk be. Azért ez nektek új feladat, hogy egy ilyen közönség előtt, gyerekek előtt szerepeltek komoly mese, rajzfilm, karakterek szerepében? Igen, mindenféleképpen úgy, de az legalább jó volt, hogy tudtunk még gyakorolni az országos bajnokság előtt az előadás módon, hogy még jobbak legyünk. Hát új dolog, de hamar beleszoktunk szerintem, és annyira jó látni a gyerekeknek, hogy csillog a szemük, és tényleg élvezik, amit csinálunk, és tudunk velük beszélgetni, és ugye az előadás végén. Lehet, hogy nem szavakkal kommunikálunk az előadás közben a gyerekekkel, de a szemkontaktus megvan, és így is tudunk velük kommunikálni, és olyan jó, hogy így odajönnek, és beszélgetünk velük, és képeket is kérnek tőlünk, és ez mindenképpen egy csodálatos élmény. Áprilisban egy estére újraéled a Jégvarázs Nárai Erikával. Ezen kívül van egy következő felkérésünk húsvét utára, az egy nagy cégnek a rendezvénye lesz a Jégpalotába. Hát oda egy más stílusú műsort kell, egy kicsikét felnőttesebbet, ugyanilyen hosszúságú, hát arra majd készülünk márciustól, úgyhogy hát most így beindult ez a dolog. Azért jó lenne, hogyha ezek az előadások megmaradnának, mert talán azt gondolom, hogy erre van kereslet, hogy nagyon-nagyon sok jégpálya nyílt az elmúlt időszakban, és talán azt gondolom, hogy ez is egy ilyen érdekes színfolt lehet a korcsolyázás palettáján. Yeah.